Well, with the next speaker, you're in for a treat. Hát a következő beszélőkkel is egy nagyon kedves élményetek lesz. I met Charles in Vienna last year. Tavaly Bécsben találkoztam Charles-szal. And he started speaking and I was a little bit nonplussed. És elkezdett beszélni, és egy kicsit olyan furán éreztem magam. Because I thought, this is just another American thing. Mert azt gondoltam, hogy ez nem megint valamilyen amerikai dolog lesz. But as he talked, it changed my mind. De ahogy ő beszélt, megváltoztatta az a gondolkodás. I actually had to go to him and repent. Igazából bűnvallást kellett tartanom. He's probably next to my daughter, the fastest speaking person I know. És igazából a lányom mellett azt hiszem, hogy az általam ismert emberek közül a második, aki a leggyorsabban beszél. And he is the only man I know És az egyetlen férfi, akit ismerek, who was able to procure an aircraft carrier aki képes volt úgy beszerezni egy repülőgépet, egy katonai szállítógépet, for an advertising venture for Heineken a Heineken egy reklámkampányához, and Philips. Yeah. meg a Philipshez. So I did listen. Figyeltem, látod? Can you imagine what it would take to organize an aircraft carrier? El tudod képzelni, hogy milyen szervezésbe kerül az, hogy valaki egy repülőgép hordozót megszerezzen? When Ben was talking about Ruff, he said, Amikor Ben beszélt Ruffról, everyone knows him. azt mondta, hogy mindenki ismeri Ruffot. But not only does everyone know him, De hogy az egy dolog, hogy mindenki ismeri őt. he knows everyone. A lényeg az, hogy ő ismer mindenkit. He's extraordinary. Ő kivételes. He's full of fun. Abszolút tejvelő vidámsággal. If he wore bright shirts, he'd keep you more awake. Hogyha ilyen világos inget hordanak, akkor még jobban ébren maradnátok. But that's my gig. De ez az én dolgom. He's vulnerable Ő őszintén sérülékeny. and honest, És őszinte. and you will really love him. És nagyon-nagyon fogjátok őt szeretni. My friend Charles. Barátok Charles. Thank you. Köszönöm. You want to say something? No, I was looking for Aaron. Oh, you're looking for him? But he's here. He's here. Yeah. Oh, he's the other translator. I may need Yes. two. I may need two. Okay, if you wear him out, then I will just... Well, I don't know if I'll wear him out. He may not be able to hang with me. Well, it is a pleasure to be here. Öröm, hogy itt lehetek nálatok. Because I'm not used to this. Nem vagyok hozzászokva az ilyesmihez. I'm used to giving a presentation. De azt szoktam hozzá, hogy csinálok egy bemutatót. And I'm used to energizing the crowd. És hozzá vagyok szokva ahhoz, hogy energizáljam úgymond a hallgatóságot. I speak more than 100 times a year around the world talking about what I love. Több mint 100-szor egy évben tartok előadást szerte a világon mindenütt arról a témáról, amit szeretek. Which is networking. Ami pedig az, hogy hálózatépítés. I turned what I love to do Azt, amit szeretek csinálni, into business. azt szeretem átfordítani, ezt hivatásszerűen csinálom, vállalkozásunk. So I'm not used to this, okay? Tehát ehhez most, ami itt van, ehhez nem vagyok hozzászokva, jó? Because when Ben was planning on doing the event in the Netherlands, Akkor Ben megtervezte ezt az összejövetelt konferenciát Hollandiában. he told Martejus from the Stain, maybe someone you do not know, Martejus from the Stain, another person. Egy valaki másik személynek azt mondta Ben, and Martejus told Patrick America, tehát Matejt hívta, aztán Matej Amerikába felhívott megint valakit, my very good friend, az én nagyon jó barátomat, that there's this guy Ben, hogy van egy valami Ben nevű fickó, and an organization called Awakening Europe, és van valami szervezet, aminek az a neve, hogy Awakening Europe, and they want to fill the stadium Ajax in Amsterdam. és Amsterdamban az Ajax stadion meg akarják tölteni. And so Patrick said to Martejus, who told Ben, Tehát, ezt mondták egymásnak ezek az emberek. Ruth knows the CEO of the arena. Hogy Ruth ismeri ennek az foci arénának az ügyvezető igazgatóját. And Ruth is me. A Ruth, tehát ő. I'll tell you my whole name, but I'm Ruth. You know, like in Germany they say the roof is Anrufer. Németekben Anrufer, tehát a hívó fél, ugye? Innen tudod megjegyezni, Ruf az önek. And there's a song in America that goes, the roof is on fire. We
we don't need no water, let the mother effer burn. Okay, I see you. Van Amerikában egy ilyen dal, hogy ég a tető, de nem volt benne még az anyós is, meg ilyesmi, szóval mindegy. You listen to that music too? No. So I know Hank, the CEO. So Hát ismerem Hanket, ennek az ügyvezető igazgatót. So I called Hank. Felhívtam Hanket. I said, Hank, we're going to do an event and we need your help. Mondtam, Hank, csinálunk egy összevetet, és szükségem van a segítséget. So I hooked up Ben and his Awakening crew. Tehát felhívtam Bent és az egész Awakening Europe csapatot. And Ben says, hey, I hear you're a speaker. És Ben azt mondja, hallom, te is szoktál beszélni. Would you like to come Vienna and speak with some Australian guys? El akarsz jönni velünk Bécsbe, és ott néhány ausztrál sráccal beszélni együtt? And I'm business minded. Én egyébként engem az üzlet érdekel. So I thought, okay, I'm going to just come over for a day. If you give me some time to speak, I will come. És azt mondtam, oké, egy napra átjövök, adtok időt, amikor én beszélek, és utána elmegyek. I stayed 3 days with these guys. Ezekkel a srácokkal 3 napig ott maradtam. My wife says, when are you coming home? Felesége azt mondta, mikor jössz már végre haza? I says, they're not finished with me yet. Mondta, ők még nem végeztek velem, mondtam felesége. So I was there and I was able to speak like they speak. Tehát ott voltam velük, és én is beszéltem úgy, mint ahogy ők beszélnek. And I seen all this jumping up because listen, I was born a Christian. I do not know anything else. Én egyébként keresztény családba születtem, keresztényként születtem már a világra, tehát semmi más nem is ismerek, mint a kereszténység. I know God. I mean, just like David was saying in the womb, he was talking about me. Én egyszerűen csak Istent ismerem gyerekkorom óta, mint amikor Dávid beszélt arról, hogy anyamékben, mert az én vagyok, én nem mondtam fog, onnantól is ismerem Istent. God knew me before I even came out. Isten ismert engem, mielőtt én kijöttem onnan. So I'm not like, you know, the bolt of lightning came down and struck me. Tehát nem mondhatok olyan bizonyságot, hogy megnyílt az ég, a villámlás lecsapott. Or that all of a sudden I got this dream and he appeared to me. Vagy egy álomban megjelent nekem Isten, meg ilyesmi. He's always been there. Mindig is itt volt az életemben. So I know no different. Tehát semmi más nem is ismerek, mint a kereszténység. But I've learned De megtanultam azt, what I didn't know amit nem tudtam, was made for me to know. hogy én nekem mi az, amit még tudnom kell. I didn't know what that supernatural stuff was. That happens to me. Nem tudtam, hogy az mi minden, nem tudtam megmagyarázni, hogy ez a sok természet fölötti dolog. I never knew what gleaming was. I call it giving back. Gleaming? Yeah, gleaming. You know what gleaming is? No. Okay. Well, you'll learn tomorrow. Oké, holnap megtanuljuk, hogy mit jelent ez a szó. Egyszerűen csak visszaadni. Yeah, and I didn't know these other things that they were telling me about. I just thought that's the way I do it. Ez a többi dolog, amiről ők beszéltek állandóan, de ezekről soha nem gondolkoztam, ezek úgyis mindig megtörténtek velem. And I came home fired up. És úgy jöttem haza, hogy teljesen tűzben égtem. But you know what was really special? De tudjátok, mi volt a különleges? At that moment when I was over there, Amikor velük időt töltöttem, and I hope that I'm not, you know, putting a knife in anybody's heart. és remélem, hogy most nem szúrok tört senkinek sem a szívébe, If you have one, hogyha, and I know that a lot of people have a heart. hogyha van egyáltalán szíved, tudom, hogy sok embernek van szíve. See, when I went over there, Hát amikor elmentem oda hozzájuk, my wife, who I've been married to for 40 years, akkor 40 éves házasok voltunk a feleségemmel, she was battling breast cancer for the second time és már másodszor, tehát kiújult a mellrák az after életben. 18 years. 18 év után kiújult. And her younger sister És az ő húga just lost her husband, for the second husband lost him to cancer. és a második férje halt már meg rákban. And there's 6 girls in the family. És a családban 6 lányunk van. And Herma, my wife's youngest sister, És a feleségemnek a legfiatalabb húga was diagnosed with pancreatic cancer without sign, which spreading. húgát pedig hasnyálmirigy rákkal diagnosztizálták, méghozzá már elterjedt. And when she got her first chemo, Amikor megkapta az első kemó kezelést, her husband was diagnosed having cancer on his kidney. akkor férje pedig meghalt rákban. So when I went to Vienna, Akkor diagnosztizálták veserákkal. so when I went to Vienna, Amikor elmentem tehát Bécsbe, God
gave me these guys. Akkor Isten odaállította mellém ezeket a srácokat, God gave me this gift. ezeket az ajándékokat, He gave me a supernatural. természet fölötti. He gave me the ability to stand there and think, wow, everything that God has given me, I need more. Adta azt a kijelentést, azt a természet fölötti látást, hogy mindaz, ami már megvan Istentől, mindenből még többre van And He szüksége. gave me fellowship. És adott ilyen What we're közösséget, doing right now. amit most is átadunk. He gave me that we could read out of the Bible Megint visszaadta Isten a szeretetet az ige olvasás iránt, what we have done. hogy mindez, amit tettünk. He has given us the ability to pray. Megadta nekünk a lehetőség, képességet arra, hogy imádkozzunk. And I don't know, but I got a couple verses that I love from the Bible. Van pár ige vers a Bibliában, amit nagyon-nagyon szeretek. Pray continuously. Azt mondja, szüntelenül Rejoice imádkozzatok. always. Mindenkor örvendezzetek. And under all circumstances give thanks to God. És minden körülmények között adjatok hálát az Istennek. So when I went to Vienna, Tehát amikor elmentem Bécsbe, I didn't know what I would expect. nem tudtam, hogy mire számítsak. That's right. I'm glad I was able to meet Hugh's wife because she put everything straight about it. Nagyon örülök, hogy találkoztam például Józsefnak a feleségével, mert ő mindent helyére tett a gondolataimban. And so when I was there, these guys, they gave me God's comfort. Ezekkel az emberekkel, akikkel itt összebarátkoztam, Istennek a vigasztalását jelentették And I számomra. got on my phone and I was calling my wife and I was filming Amikor a feleségemmel felhívtam a telefonon, és mindent felvettem videóra, and I was sending it back to the survivors because we have a WhatsApp. Who has WhatsApp? kinek van meg a WhatsApp? So we have a WhatsApp that's called the survivors. Nekünk is van ilyen saját WhatsAppunk, That's my az wife. a Survivor, a túlélők, Her two sisters, Annika and Louise, az ő hugainak, and them, ő neki, my brother-in-law and me. There's other ones, a but we're the survivors. családon belüli WhatsApp And szolgáltatás. every month we go away for a couple days to a home and we pray and we cry and we sing and we eat and we just get crazy. És minden hónapban elvonulást tartunk. Vagy We 2 still do hónapban. that. Elmegyünk valóban család, imádkozunk, közben járunk, Bibliát olvasunk, és így tovább. Eszünk, iszunk. And I wanted to spread the word so I would film and send it back. Tehát el akartam terjeszteni a hírét, fölvettem mindent és átküldtem nekik is. Just like I did today to my wife. Úgy, mint hogy ma is a feleségemnek már. And to the survivors. Ezeknek a survivoroknak, a túlélőknek. And so, when I was over there, Amikor ott voltam náluk, Ben and a group of the people from Awakening says, we want to pray for you and your family. Ben azt mondja a többiekkel együtt, most akarunk imádkozni érted és a családodért. I said, you can pray, but I got to get them on the line. Mondtam, imádkozhatok, de előbb őket You know, you got to have a bekapcsolom. line with the Lord. I want the line with my family. Az Úrral is összekötődésben, élő adásban akarok lenni, meg a családommal is. So I used WhatsApp again. Tehát megint a WhatsAppot bekapcsoltam, And I got the film and they prayed for us. And I had Annika and I had Lahama and I had Louise and I had them and I had them all on the phone. mindannyian az összes, egész család ott volt a telefonon, mindannyian nézték. And I was just thanking God that He gave me this opportunity. És egyszerűen csak hálát adtam Istennek, hogy megadta ezt a lehetőséget, hogy ezekkel az emberekkel együtt lehetek Bécsben. And with that opportunity, I thought, wow, this is amazing. Azt mondtam, hát ez megdöbbentő. So when they asked me, would you come to Lisbon, Amsterdam, where we at? Budapest. És akkor megkérdezték, hogy akarsz velünk jönni Lisszabonba, Amsterdamba, és hol vagyunk most? Budapest? I looked at my plane ticket. Nem, tudom, hogy hol vagyunk. Láttam a repülőjegyet. So I said, yes, I'm on board. Igen, azt mondtam én is, itt vagyok a I said, fejezetemben. my suitcase is packed. Össze van csomagolva a bőrödben. I'm going to hit the ground running. Kiszállok a repülőgépből, és már rohanok is. And my wife says, go. Feleségem is azt mondta, I mehetsz. said, but it's with them guys again. Mondta, ezekkel az emberekkel megint együtt lenni. She said, Azt mondta, you're going to get more intimacy with God. sokkal bensőségesebb And so these kapcsolatot words and these things Istennel. that these guys have done and taught me, I thought, whoo! Amikor ezek az emberekkel beszélgetek, és amit mondtak nekem, I'm starting to get into the 5th level of the supernatural. azt mondtam, hogy a természet fölötti dolgok, most már az 5. szintjén is túl vagyok. And then we always, like I said, we always go away for a week with the family, those 5 survivors. Mondtam ezzel az 5 túlélővel, a családdal, tehát mindig elmegyünk egy hétvégére, egy hetet együtt töltünk. And I do a lot of business with the Marriott Hotel. There's one here, I know that. Sokszor üzletelek a Marriott Hotel szállodalánccal, itt is van egy I tudom. could have stayed there. I asked Jill, who arranged everything. I said, Jill, can I stay at the Marriott Hotel because I can get good treatment? I got reward points.
can get business. Jill-t megkérdeztem, hogy lehet nagyon Marriotban szálljak, meg itt Budapesten? Tudtam, hogy sok ilyen extra pontgyűjtő pontot kapok. She said, but we're in this hotel. Mondta Jill, hát igen, de mi a másik szállodában vagyunk. And I'm business. I said, how much it cost? Kérdeztem, mennyibe kell a másiknak te? I said, book me. I'm going there. Azt mondtam, oké, engem is oda tegyél be. So I got in there. So every December, Minden decemberben, my wife's birthday, as everyone's birthday is every year, is on the 30th of December. a feleségem születésnapja december 30-án van. And so I do a lot of business with the Marriott Hotel, so I can negotiate well. Tehát elég sokat üzletelek a Marriottal, jól tudok alkudni velük. So I told Pete, he's the general manager of the Marriott in Amsterdam. Az Amsterdami Marriott igazgatójának, Péter. I said, Pete, I bring you a lot of business, man. Mondtam, hogy figyelj, neked elég sok üzlettársat fogok hozni majd. So, you got to give me some. Most ti is adjatok nekem valami cserébe. I said, I want 2 suites on the 30th, the 31st, and the 1st of January. Azt mondtam, 2 lakosztályt kérek tőletek, december 30-án, 31-én és január 1-én. And I want adjoining rooms so we can open the door and get crazy. Méghozzá úgy, hogy össze lehessen nyitni ezeket a szinteket, ezeket a lakosztályokat. Tudjuk, And I want executive lounge treatment. és szeretném, hogy ilyen legmagasabb szinten kezeljetek I want a őket. birthday cake for my wife. Feleségemnek szülinapi tortát akarok. I want champagne, non-alcohol. Szeretnék alkoholmentes pecskőt kapni tőletek. But a couple bottles with alcohol for me. Néhány olyan az elején alkoholnak számomra félretés. And we get crazy. És akkor ott megbolondulunk Yeah, we egymással. do that every year. Minden évben megcsináljuk ezt az elvonulást. And they love it. I love it too. I don't pay anything. Bármit kifizetek én It is. costs like 3,000 euros. 3000 eurót. How much is that in Hungarian money? Million. Million. I need to come live here. Majd ide jövök. I can say I'm a millionaire then. Itt könnyen milliómos lehet I az can ember. tell all my friends I'm a millionaire. Én is milliómos vagyok, mondhatom már. Wow, that's pretty cool. But this time, De most this was a little more special ez egy különleges találkozó volt legutoljára. because Annika Mert Annika has gone through 23 chemos. 23 kemoterápiás kezelést kapott. And she's just going to go to another doctor that we helped or we know that's going to give a second opinion because now what do you do after 23 chemos? Elmentünk egy másik orvoshoz, ő is kérdeztük, adjon ő is egy diagnózist, mert 23 kezelés után mit várjunk már, kell egy új orvos. So Annika says, I want to get a tattoo. Azt mondja a feleség meg. And I said, Kérek egy I tetoválást. said, look, I don't know the Lord wants anything on my body except hair. Mondtam, én semmit nem akarok az én testemen, csak hajat. Hajat kívül semmit. And Herb says, hey, I may get one. I said, Herb, what did the Lord say? She says, well, Lord told me I should get one. I don't know what he told you. Tehát és akkor valaki más jelentett, én majd megcsinálom neki ezt a tetoválást, és akkor én is megkérdeztem, hogy biztos, hogy vagy benne az Úr mondta neked ezt? So I did one of these. Lord, what do you really want me to do? Should I get a tattoo or not? Mit akarsz, hogy cselekedjek? Legyen rajta tetoválás, vagy ne legyen rajta tetoválás? And I felt he said no. És én úgy éreztem, hogy az Úr azt mondta nekem, hogy ne legyen rajta. But then my brother-in-law Vim says, I'm getting one. De utána, tehát a sógoráról beszélünk, ő azt mondta, de My igen, sister-in-law lesz rajta. Aka says, I'm getting one. Mindenki, lesz rajta egy And then tetoválás. my other sister-in-law says, I'm getting one. Erre a többiek is jelentkeztek. So Ők in is Amsterdam, akartak. we went to the tattoo place. És elmentünk egy ilyen tetováló szalomba. And I says, Herb, Mondtam, you be the last one, okay? I was trying to talk her out of it. She went up there and she said, I'm doing it. I said, okay, I'll go up there with you. So, azt mondta, hogy én leszek az utolsó, mondta. you Próbáltam megúszni. talking about me? My hands go to that. So she laid on the table and she got her tattoo. And I said, I closed my eyes and I says, I'm getting one. And everybody looked and said, what? Tehát mikor a felesége is már ott feküdt az asztalon, mert is kapta a tetoválást, akkor azt mondja, oké, uram, én is beállok a sorba. I have no regrets. The Holy Spirit has told me, get it. És azt mondtam, hogy nem bántam meg, a Szent Szellem valóban arra vezetett, hogy én is nyugodtan. Everybody was stunned. They almost turned like to a pillar. You? Mindenki csodálkozott. And I got a tattoo. Te, és én is valóban nem See, I'm one of the crowd. Hey, I see you with Jesus. Jesus got Jesus on
your shirt. You got a big tattoo. I see that, girl. Tehát I most see azt it. mondja, én is a csapathoz tartozom, látom, te rajta is ott vagy So I Jézus. got one. Na mindegy, lényeg az, hogy én is kaptam egyet. And we all got the same one. Mindannyian ugyanazt You want to kaptuk. see it? Akarjátok látni? You ready? Készen álltok? Can you see it? Látjátok? You can't see it. You need my glasses. Egy jó szemüveget? It's big. Nagy. It's big to me. Számomra nagy. And listen. The guy says it takes 2 weeks to heal. És srácok azt mondták, két hét mire meggyógyul. I see this. Amikor láttam ezt, I think, what? Oh, this little thing. hogy ez a kis apróság, I couldn't wash it for 2 weeks. 2 hétig nem is mosattam meg a bőrömet a kezemen, Had to wait for it to heal or whatever they said. hogy arra kellett várni, hogy meggyógyuljon, hát ezt mondták. Ugye? Can you imagine getting all that on you? El tudod képzelni, hogy ezt rád csinálják? You really love your brother. So I have a tattoo. Tehát most már nekem is van egy Just tetoválás, let you know. csak hogy tudják. And so, as I said, Ahogy mondtam, if we do not pray, if we do not do fellowship, if we do not read the Bible, this kind of happens. This is a famous Dutch person. hogyha nem olvassuk a Bibliát, ha nem töltünk együtt imádkozással időt, akkor az történik önök. És ez az a híres holland személy, ugye Corrie ten Boom, ő mondta ezt. Yeah, Corrie ten Boom is something like the Anne Frank, if you want to say how they hid people. She was on the other side, a Dutch woman that hid people during World War II. Tehát Corrie ten Boom, ugye annak idején a náci elnyomás alatt a jó oldalon átharcolt a fasiszták ellen, a nácik ellen. Yeah. And if you like the presentation so much that you want it, Pete has it because Pete translated it for me. Okay, I didn't translate it. Egyébként Péter az, aki lefordította. Most nem fordítom ezt az egészet, nem mondom el. Ha akarjátok, megkaphatjátok ezt a prezentációt, a diafilmek anyagot Pétertől. But I'm going to talk about networking, how Jesus did it in my eyes. De most elmondom nektek, hogy hogyan csinálta Jézus az én látásom szerint, meglátásom szerint a hálózatépítést. Because everybody sees it maybe a little different. Mindenki kicsit más színben látja, más fényben. That's why I like this, because I read one time in the Bible, probably you may have read the same thing, Egyszer olvastam a Bibliában, lehet, hogy ti is olvastátok már. that the apostles looked at Jesus and said, Az apostolok ránéztek Jézusra, és azt mondták, and I'll say it in my own way, okay? most a saját szavaimban mondom el, Hey Jesus, look at them guys over there. hey, Jézus, oda néz, és azok az emberek ott. They're healing people in their own way over there. They're using your name over there. Ezek is gyógyítják az embereket, de a saját maguk elgondolása szerint, és a te nevedet használják. And Jesus says, És Jézus azt mondja, they're not against us, they're for us. They're on our side. So the denominations, if I don't care if you're Pentecostal, if you're Protestant, I was raised Roman Catholic. engem nem érdekel, hogy te pünkösdi neveltetésben vagy háttérből származol, vagy bármi más, baptista, akármi. Én egyébként katolikus neveltetést kaptam. This organization, Awakening Europe, puts that all aside. De ez Awakening Europe, tehát Ébredj Európa, ez félreteszi az ilyen felekezetesdést. And we find what we have in common. Azt kell megtalálnunk, ami közös vonás benne. That's what networking is, finding what we have in common. Ez az, ami a hálózatépítést jelenti. Megtaláljuk azt, ami bennünket összeköt. I do not know hardly anybody in this room, Ebben a teremben szinte senkit sem ismerek. but God brought us together. De Isten mégis összehozott bennünket. And my network has just gotten bigger. És még nagyobb lett átalatok az én hálózatom, úgy. I recorded the music you guys were playing, one of the first songs. Az egyik első dicséret, amit játszottam, fölvettem magam. Because we sing that, my wife sings also, and we sing that same song, but in English. Mert mi is angolul ugyanezt a dalt énekeljük oda az a feleségünknek. So I sent it to them, and I called her. She said, "Wow, that's so cool." Felvettem, elküldtem neki, fölhívott engem, mondtam, ez olyan jó. They speak a different language, but we understand. Nagyon király, különböző nyelven beszélünk, de ugyanazt mégis értjük.
So we got to find what we have in common. Azt kell megtalálnunk, ami összeköt bennünket egymással. And awakening does that. It wakes you up to what the heck you already know, what you have with each other. És erre ráérsz bennünket ez a csapat, hogy meglássuk, amit már úgyis mindannyian tudunk, hogy mi a közös bennünk. So I went to that 5th level of supernatural when I went to Vienna. Amikor Bécsbe elmentem velük, akkor valóban a természet fölötti 5. szintjét megléptem. And so when we're in Rotterdam for the Awakening Europe, I'm going to be there with my whole family. You'll be there? I live there. You live there? Yeah, that's okay. Where do you live? Budapest. How do you like it? Budapest. Very much. Wie geht's? Sprechen Sie Deutsch? Tehát azt mondja, annyira élvezte Rotterdamban az Awakening Europe rendezvényt, az egész családjával elment oda. I'll tell you what he said. I live in Amsterdam. We're going to go to Rotterdam for the event, so make sure you come and bring your family with you. Ja, ik kan ook Nederlands praten. Ik praat Nederlands, ik spreek een beetje Duits. Ik ben Italiaan, Amerikaans, so parlo Italiano. That's all I know, okay? So no, I am an Italian American. Egyébként olasz-amerikai Yeah. vagyok. Look, we're going to talk about 3 things. Három dolgot fogunk beszélni. Real quick, I'm going to go through these because I'm here for business. Tehát tényleg gyorsan 3 dolgot átveszünk, majd most ugye üzletről szólunk, beszélünk. Because I serve the King of Kings. Én a királyok királyát szolgálom. I'm here for God's business. Most az Isten üzleti dolgait képviselem. And so I make sure you understand I'm an American. That's why I put the American dollar up there. Szeretném, ha tudnátok, tehát, hogy amerikai vagyok, ezért volt alul a dollár. And there's 3 things we're going to do. Because in business, as you can see, 3 dolgot kell csinálnod az üzleti életben, látod? business is about making money. Tehát pénzt kell csinálnod. You can't deny it. Ez tagadhatatlan. You know, when David here, Amikor Dávid, when he talked, David, when David will talk about tomorrow, amikor Dávid arról beszélt, hogy holnap mi lesz, about kingdom investment, hogy hogyan tudunk befektetni Isten királyságába. I was busy because I train and I have 9 training courses. Ez nagyon érdekelt engem is, mert 9 ilyen továbbképző tanfolyam anyagát dolgoztam ki. And I train different companies, PricewaterhouseCoopers, banks, IBM, different companies. Bankokat, intézményeket, PricewaterhouseCoopers, meg IBM, meg a többieknek is, őket is tanítom ilyen dolgokra. So I thought, how can I put my courses online? Because one of the things that they have is online courses. Ami engem érdekelt az az, hogy hogyan tudom az én tanításaimat, szemináriumomat feltölteni az internetre, mert hallottam, hogy ők is interneten online ezeket fölkínálják. Because I know God put me there. Tudom azt, hogy Isten helyezett engem oda, ahol vagyok. And God wants me to benefit from it. És Isten azt akarja, hogy én is hasznot húzzak ebből. So I can benefit with my family, with the prayers, and with the worshiping. Tehát az, hogy is ennek az előnyeit élvezem, a családommal, a közös imádkozásnak, dicsőítésnek. But how do I use that supernatural gift that God has given me? De hogyan tudom azt a természetföldi ajándékot is használni, amit Isten adott nekem? For my day-to-day life and my business. A mindennapi életemben, a vállalkozásomban. So I sat down with Dave and with you and with the other crew there. Dave-vel, Júval, többiekkel. And I said, hey, this is what I want to try to do. And they said, well, go and do it. Azt mondták, mondtam nekik, én ezt próbálom elérni. Mondták, oké, menj, csinálj. You have the content. Megvan a tartalom már, amit akarsz. It's your courses, so do it. Ezek a te tanfolyamaid, tedd meg, töltsd fel. And I joined the Kingdom Investment Organization. Csatlakoztam ez a királyság befektetési csoporthoz. I came home and started following the different things that they're talking about in preaching and teaching. Hazamentem, elkezdtem én is figyelni azt, hogy ők miket néznek, hallgatnak, miről beszélnek. And for the last 6-7 months, I've been transferring all my training online. És az elmúlt 6-7 hónapban mindent, amit tanultam, feltettem én is az interneten. So if you look at this right here, Tehát, hogyha ezt meglátják, megnézitek, everybody has a network. mindenkinek van egy kapcsolati hálója. You're born with a network. Úgy születtél, hogy egy hálózatba születtél. Your mother said, here's your uncle. Az anyukád azt mondta neked, itt a nagybácsi, itt van a te. This is the neighborhood you should not go into. Itt van az a szomszéd, akihez nem szabad oda menned. These are the type of people you need to stay away from. Ezektől az emberektől kell távol maradnod. So your parents give you their network. Tehát a szüleid átadták neked az ő hálózati kapcsolataikat. And through your life, És a te életeden keresztül your network grows based on your values and norms. a te értékrendszered alapján és a te normáid szerint nő a hálózatod. And your network
is where you earn respect. You don't get respect. You earn it based on your actions. És a hálózatokban érdemled ki magadnak az elismerést. Azt nem kapod csak úgy magadnak, azt kiérdemled. So the first one is everyone has a network. Tehát mindenkinek van egy ilyen hálózat, kapcsolati hálója. The second one is what we say in America, how do I milk the cow for more? A másik kérdés az, hogy hogyan tudjuk megfelelni úgymond a teheret, hogy még többet kapjunk ebből. How do I get more out of you? Hogy belőled hogyan tudsz többet adni. I went over there and I picked his brain and got information. I picked this brain to go and know what that supernatural stuff was. Elmentem ide, tehát mindig beszélgettem ezekkel. I was able to just really find out who you is by asking his wife. Megkérdeztem a feleségét, hogy ő kicsoda, micsoda, az ő természet fölötti szintjéről sokat tanultam, David is megkérdeztem. So I'm milking my cow. What are you getting out of it today? És megkérdeztem a többieket, te mit kaptál ebből a mai tanításból? I gave everybody Adtam mindenkinek my például. business card. Kiosztottam a széketekre Everybody. a névjegykártyámat. Mindenkinek. And someone says, what does DA mean? Valaki megkérdezi, mit jelent ez a DA? My name is Charles Douglas Armando Ruffolo. Az én nevem a Charles Douglas Armando Ruffolo. And I am the NetworKing. És én valóban egy ilyen hálózati király vagyok. I trademarked that word. Én voltam az, aki levédtem ezt a szót. But listen, I am the king of my network. Én vagyok az én hálózatomban a király. But you're the queen of your network. Te vagy a királynője a te And hálózatodnak. you're the king of your network. Te vagy a király a te hálózatodnak. If we bring our networks together, És hogyha összehozzuk a mi hálózatainkat, we're stronger than the Roman Empire. akkor erősebbek leszünk a római The birodalomban. empire where Jesus toppled, knocked it down. Akkor a hálózatunk bármilyen más hálózatot le tudjuk. So the third is how do you connect to new networks? Hogyan kapcsolod össze egymással az új hálózatokat? That's why I gave you my business card. Ezért adtam oda nektek például most a And kártyát. it's your determination És ez a te döntésed utána, what you do with it. hogy az, amit kezdesz. Okay, so I want to make sure you understand why we're here and what you're doing. Csak azt szeretném, hogyha értenétek, hogy miért vagyunk mi itt, és hogy mit is csinál most igazából. As I said, you're born with a network. Ahogy mondtam, hálózattal jöttél a világra. That's my nephew Egyébként ő az with his unokaöcsém, little son. a kisfiával. And he's one of my favorite nephews. Kedvenc unokaöcsém, egyik kedvenc And I'm his favorite uncle. Én pedig a kedvenc nagybácsikája vagyok. And he had a son. Született egy fia, And he called me up. felhívott engem, He said, Maruf, azt mondta, Anno, I got a son. megszületett a fia. I said, oh man, tell me, what's his name? Mondd meg nekem, mi a fiadnak a neve? He said, Ronaldo. Ronaldo. I said, Ronaldo? Ronaldo. We don't have no Ronaldos in our family. Családban nem volt még eddig Ronaldo. I was hoping he was going to name his son after me. Abban reménykedtem, hogy utánam, mert az én nevem alapján ugyanúgy nevezem két fiát, mint én. He named it after Ronaldo from Portugal, Portugál, the soccer Ronaldo. player. A focista után nevezte el a fiát. He don't know him, Nem is ismeri őt egyébként. but I still love my nephew. De azért még szeretem. This is my family. Ez az én családom. My family immigrated A családunk bevándorolt from Calabrese, Sicilia, and came to America. Kalabriából Amerikába, Sziciliából Amerikába. I'm the second generation in America. Második generációs amerikai vagyok. That's my father with his mouth open. Itt van az apukám, ott van az anyukám ölében. And that's him there. Ott van megint az apukám. They left Italy for economic reasons. Gazdasági okokból azt hagyták el Olaszországot. If you go to Ellis Island in New York, És New York államban mentem. type in Ruffolo Én in Ellis Island in New York. Ellis szigetén érkeztek meg New Yorkban. Type in Ruffolo and you'll see my name. Be van írva, hogyha beírod a nevet, az, hogy Ruffolo, ez ő, tehát regisztrálták a nevét, akkor megértek a And helyet. so I'm the second generation in America. Tehát én második generáció vagyok I Amerikában. have 5 brothers 5 testvérem van, and 4 sisters. 5 fi-testvérem és 4 lánytestvérem. When the Bible says go out and multiply, Biblia azt mondta, menjetek el, szaporodjatok és sokasodjatok. my father and mother knew what that meant. És az apám és anyám tudta, hogy ez mit jelent. So I'm the bambino. Tehát én vagyok a bambino. So I'd like to be the bambino. Egyébként nagyon szeretek bambinónak lenni. Because where you go, everyone knows you. Amikor mész, mindenki ismer téged, bambinóként. And so my brothers knew me well. A fi-testvéreim jól ismertek engem. So they kind of told me, Azt mondták például nekem, we're going to take you off the streets majd mi gondoskodunk róla, hogy ne az utcán élj. of Pittsburgh, Pennsylvania,
Pittsburghben, I'm from Pennsylvania. Pittsburgh. You know Heinz ketchup? Ismertek a Heinz ketchupot? The Heinz family left Germany and went to Pittsburgh, Pennsylvania and set up Heinz ketchup. A Heinz család I love Németországból kivándorolt Amerikába, ők voltak azok, akik megalapították a Heinz ketchup céget. Nagyon szeretem a Heinz And ketchup. where we were, it's ethnically broken down. Amikor In oda mentünk, Pittsburgh. akkor Pittsburgh egy lerombolt város volt. You know, I have the Irish people lived there. Tehát etnikailag megosztott város volt, az írek ott laktak The valahol, Polacks lived there. a lengyelek máshol laktak, The Hunkies lived there. That's Hungarian. We call Hunkies. The Hunkies lived a there. magyarok ott éltek megint You máshol. gotta move. And the blacks, they do that walking. What's up, baby? What's up, bro? They live there. Feketék, I can pick up that walk for them. So I grew up in a very multicultural society. ilyen multikulturális társadalomban nőttem föl. I just spoke to the professional Polish women's club, and they said, "Ruth, we'd like you to come." I said, "You gotta have one thing. Például meghívtak a lengyel női társasági klubba, hogy beszéljek neki. Azt mondtam, egy feltétellel. I'm Italian. Én olasz vagyok, I love to eat. szeretek enni. So make sure Tehát gondoskodjatok róla, you bring hogy hozzatok magatokkal pierogies. korodis. That's a typical Polish food. Ez egy lengyel kaja. And when I knew I was coming, when I knew I was coming to Hungary, I called my brothers. I said, "Hey guys, I'm going to Hungary." They said, "We know you're hungry, man." Akkor mondtam a testvéreim, No, I'm going to Hungary. hogy megyek Magyarországra. Budapest. They said, They said, igen, tudjuk, éhes vagy. "You gotta eat. You gotta eat Mondták, akkor majd egyél feltétlenül them hunky grenades." ezeket a gránát, tehát a magyar gránátot. You know what that is? Yeah, that's a cabbage with meat and raisins in it. Pete, what's it called, Pete? Töltött káposzta. I love them. Magyar gránát. We call them hunky grenades. Magyar gránát. We also call them pigs in a blanket. Disznó a takaróban. Yeah, I love those things. Nagyon szeretem ezeket a dolgokat. So I grew up with some of you people. Magyarokkal együtt nőttem föl. Oh, and I had a great life. Csodálatos életem volt. Till my brothers Addig, amíg a testvéreim put me in the American Army. be nem tettek az amerikai hadseregben. I had no choice. Választásom sem volt. My one brother came back from Vietnam. Egyik testvérem épp visszajött Vietnámból, My other brother was in Japan. másik testvérem, fitestvérem Japánban volt. My family is military. A családom eléggé ilyen katonai My uncle landed on Normandy. a nagybácsikám Normandiában, ott volt a My partraszállásnál. father was in Guam and over there in the Philippines when World War II. A másik világháborúban apukám a Fülöp-szigeteken, ott volt Guam szigetén. So what my brothers did was they said, "You're wild, Tehát a testvéreim, fitestvérek azt mondták, hogy neked is menned kell. and you're the youngest, so we're not around to kick you in the butt." Te vagy a legfiatalabb, ezért nem rúgunk téged fenékbe. So on the 13th of December 1975, De menned kell. 75. január 13-án, tehát they put me in the American Army. besoroztattak az amerikai hadseregbe. I did not have a choice. Választásom sem volt. They said, "Don't tell your friends, Mondták is, nehogy elmond a because if barátaidnak, you tell your friends, they'll want to go with you." hogy mész, mert a barátaid is akkor veled mennek majd. And so on the 15th of December, 2 days later, 2 nappal később I shipped out of Pittsburgh, Pennsylvania, Pittsburghből, Pennsylvániából hajóra szálltunk, and I went into a special unit. és egy különleges egységbe soroztak be. It was so special that we didn't take prisoners. Olyan különleges egység volt, hogy senkit nem ejtettünk foglyul. And they taught me if I have to take your heart out, I'd have to do that as a joke, okay? As a joke. Megtanítottak arra, hogyha valakit el kell intéznem, hogy hogyan kell a szívét kiszedni azonnal. Ez csak vicc volt. I was in a special unit. Tehát különleges egységben volt. Yeah. Rough and tough. And then, in 1976, 76-ban the American Army az amerikai hadsereg sent me elküldött engem and 34 other American soldiers és 34 más amerikai katonát to the Kingdom of the Netherlands. a Holland Királyságban. 35 of us in a special unit 35-en voltunk egy különleges egységben, were put in the Netherlands. elküldtek minket Hollandiába. Before you were born, Még mielőtt megszülettél volna. I was in the Netherlands. Már akkor Hollandiában volt. 19 years old. 19 évesen. And that supernatural thing happened again. Megint egy természet fölötti dolog történt velem. I met my wife.
Találkoztam a feleségemmel. She was 18, I was 19. Én 19 voltam, ő 18. That's my main squeeze. I can't wait to squeeze her when I get home Sunday night. Ooh, Sajnálom girl. este érkezek haza, már megint megölelhetjük egymást. As a soldier, I spent 20 years in the American Army. 20 évet töltöttem egyébként az amerikai hadseregben. I'm retired military. Most már én ilyen visszavonult, nyugdíjazott That's katona me when I was 18 years old. Ez volt, mint amikor 18 éves koromban. And then I married my wife in 1980. 80-ban vettem a feleségemet. They sent me to the highest military academy. A legmagasabb rangú katonai akadémiára küldtek el. And then they paid for my education, so I got a master's degree in business and public administration, so I didn't have to pay myself. Utána a katonaság kifizette a továbbtanulásomat, és Master of Arts végzettséget kaptam közigazgatásban és gazdasági tanulmányokban. And I told the 4-star general, És utána találkoztam egy 4 csillagos I'm tábornokkal. retiring. Ő volt az, aki utána engem nyugdíjba I'm elbocsátott. going into business to make money. És utána pedig elkezdtem az üzleti vállalkozásaimat, hogy pénzt See, in keresek. the army, you don't make money. A hadseregben nem sok pénzt You keresel, learn what leadership is. de megtanulod azt, hogy mit jelent az, hogy vezetés. You learn that leaders are not born, they're made. És megtanulod azt, hogy a vezetők nem vezetőknek születtek, hanem azzá alakultak, azzá váltak. You learn that leadership is subjective to what you like in someone's character. It's not És objective. nem objektív dolog a vezetés, hanem attól függ, hogy valakinek a jellemében mi az, ami jelen van, mi az, amit meglátsz és szeretsz. And so after 20 years, I left the American Army as a sergeant major. És 20 év után leszereltem, And you know, mint when I wake up this morning, alezredes. I go to my phone Hogyha veszem a telefonom, and I looked at, I made $2,126. $2120 That's my keresek. retirement check. Ennyit kapok, most ennyi a nyugdíjam a katonaság. I just wake up and say, hello, wow, I got some money. Amikor megérkezik, látom a bankszámlán, a kivonaton, megint kaptam egy kis pénzt. But I gave 20 years of my life for that. Ugyanakkor 20 évet az életemben odaadtam a hadseregnek. And it's indexed, it goes up with inflation. És ezt a pénzt ezt nem fogják növelni, tehát hogy az infláció egyre emelkedik, egyre kevesebbet And érnek. never paid into De nem, infláció követő, tehát emelkedik a fizetése. And I never paid into it. És soha nem kellett fizetnem ezért a nyugdíjért. Nem kellett nyugdíjjárulékot fizetni. My brothers was pretty smart. Tehát a fitestvéreim elég okos döntést hoztak, amikor beraktak a hadseregbe. They put me in there to make money Beraktak oda, hogy keresek pénzt, after 20 years. 20 év után is még. I got my education, they paid for it. Tehát kapom a pénzt a hadseregtől, megkaptam a kiképzést, a továbbképzést. And I got a network. I got out of the military and energized my network. És egy hatalmas hálózati kapcsolatokat is kaptam a hadseregen I keresztül. turned to General Wesley Clark. Például beszéltem Wesley Clark, He's the tábornokról. commander of NATO. Ő volt a NATO-nak a fővezére egy időben. He was the commander in the Bosnia War. Ő volt a bosnyák háborúnak is a főparancsnoka. He ran for president in 2002. 2002-ben elnökjelölt volt. And he would have been Hillary Clinton's vice president if she would have won the first time. És hogyha Hillary Clinton az első alkalommal már nyert volna, akkor ő lett volna, Wesley Clark lett volna az alelnök. And then someone asked me, can you bring President Clinton to the Netherlands? Valaki megkérdezte, hogy nem tudnád elhozni Clinton elnököt Hollandiába? And I said, I never voted for him. Mondtam, hát soha nem adtam rá I don't szavazatot. know him, Nem ismerem őt, and I don't like him. és nem is szeretem őt. But this is business. De üzletről van szó. So I said, who knows the president? Megkérdeztem ezért, ki ismeri az elnököt? Well, I'm pretty educated. I got a master's degree Ugye elég jó okos vagyok, kiképzést kaptam, van egy ilyen masterozó in business and public administration. a gazdaságban és a közigazgatásban. So when I was a sergeant major, Tehát amikor ilyen tiszt voltam, alezredes, and I closed a couple American bases in the Netherlands, és néhány ilyen amerikai tábor vagy bázist be kellett zárnom Hollandiában, I got to know the American ambassador. akkor összeismerkedtem az amerikai nagykövettel, And he was appointed by President Clinton. akit viszont Clinton elnök nevezett ki. So when someone says, can you give President Clinton, I think, who do I know that knows President Clinton? Tehát amikor megkérdezik tőlem, hogy ismerek Clinton elnököt, el tudnád ide hívni, és akkor megkérdeztem magamban, hogy kit ismerek, aki ismeri Clinton. So I called the ambassador. I said, Ambassador Dornbush with the roof man. Hooah! Ezért fölhívtam a nagykövetet, és mondtam, én vagyok az, bemutatkoztam neki,
I said, how do I get President Clinton to come to the Netherlands? Kérdeztem tőle, hogyan lehetne ide hívni Clinton elnököt Hollandiába? He says, call Dave Slate, his scheduling officer. Mondta nekem, Dave Slate hív fel, ő az, aki a időpontját, a határidő naplóját kezeli. I thought, that's easy. Mondta, ez ennyi, ez könnyű. And why did he give me that telephone number so easily, És young miért lady? adta nekem ilyen könnyen, olyan egyszerűen oda az ő telefonszámát? Meg tudod mondani? Favor. Excuse me, a favor? That's favor. Favor? And why do do you think he gave me that telephone Miért number adta so nekem ide ezt easily? ilyen könnyen ezt a telefonszámot? You know him. And Mert he ismered was őt. built, I know him because he trusts me. Azért, mert bízik benne. And I trusted him. És én pedig bíztam őben. He knows I wasn't going to get crazy and just do some stupid things. Tudta, hogy nem fogok hülyeséget csinálni ezzel a telefonszámmal. So I called Dave Slate. Felhívtam Dave Slate-et. I said, Dave Slate with retired Sergeant Major Ruffolo. Bemutatkoztam neki is, visszamondom, hogy nyugdíjas, alezeres, You got to Ruffolo. bring things across to people sometimes. Néha különleges dolgokat kell csinálni az, hogy elérje kapcsolatban tudja kerülni And I emberek. says, Ambassador Don Bush gave me your telephone number. Mondtam, Don Bush nagykövet adta meg a maga telefonszámát nekem. How do I get President Clinton to come to the Netherlands? Hogyan lehetne Hollandiában elhívni Clinton elnök? Oh, no problem. Nem is gond. Paid $250,000 for 3 hours. 3 óra, $250,000 kerül. Has to be on the 13th of December. December 13-án lenne még ideje. Has to be a private plane. Magánrepülővel kell oda vinni. And then you can bring him. És akkor minden egyszerűen fog menni. So I called the organization that asked me to get him. Fölhívtam azt a szervezetet, ami megkért engem, hogy hozzam ide Clinton. And I said, there's 4 things you have to do. És azt mondtam, 4 dolgot kell csinálnod. I want 10% from what you pay him. 10%-ot kérek abból, amit ti neki fizettek. I want 50 tickets in the room. 50 jegyet kérek magamnak ebből a teremben. I want 10 people in the VIP room. 10 embert az enyémeim közül be akarok vinni oda a VIP szobába. And me and my wife and my family want to be at the head table. És én és a feleségem ott akarok ülni az asztal főn. And so he came. El is jött az elnök. And then in 2004, 2004-ben, when he wrote a book, amikor ő írt egy könyvet, the publisher ennek a kiadója in the Netherlands thought, man, this is a lot of work bringing a president. Hollandiában azt mondták, And it is a lot of work. mondta, hát rengeteg munka So volt kihozni az they elnököt. called me and they said, Mr. Ruffalo, can you help us? És ezért megint engem hívtak föl. Ruffolo, tudna segíteni nekünk? And I said, who the heck are you? Mondtam, te ki vagy? Oh, we're bringing President Clinton. Can you help us? Szeretnénk kinehozni Clinton elnököt. Tudnál segíteni nekünk? No problem. Give me 2 hours of his time. Mondták, oké, semmi gond, adjatok nekem adjatok 2 órát az ő And idejében. I want to do a fundraiser Tehát Clinton idejéből, és akkor csinálok egy ilyen fölajánlásot, ilyen összejövetelt. for my Giving Back Foundation. I started a foundation in the Netherlands, a Giving Back Foundation. Giving És back. egy alapítványt hoztunk létre, az a Giving Back, tehát visszaszolgáltatás, visszaadni, visszaforgatni. That's where we go into black schools in Holland. Ennek az a célja, hogy elmegyünk olyan iskolába, ahol fekete gyerekek And vannak. black schools in Holland are schools that have more than 60% immigrants. Ezek pontosan a fekete iskoláknak nevezik, ahol a gyerekek több mint 60%-a bevándorló. These are Somalians, Szomáliából jönnek, Iraqis, Irakból, Brazilians, Brazíliából, Chinese, Kínából, Syrians. Szíriából. It's like 90% of my foundation are Muslims. Az alapítvány 90%-ban muzulmánokból But you know áll. what? De tudjátok mi? They know very well that I am a Christian and I believe in God and Jesus Christ. They know this. Nagyon jól tudják mindannyian, hogy én keresztény vagyok, és Jézus Krisztusban hiszek, és Istenben. Sometimes they give me more respect than the Christians Néha nagyobb tiszteletet kapok tőlük, mint a keresztényektől. because we try to find the things in common. Azért, mert megpróbáljuk azt megtalálni, hogy összeköt bennünket. Like I tell them guys and Muslims, I say, listen, Hogyha egy muzulmánnal you guys beszélünk, are azt supposed to listen to prophets, right? ti hallgattok ugye a profétákra, ha? I think Jesus was a prophet, right? Jézus is proféta volt, ugye? Kérdezem tőlük. I think also if you look at Jesus is coming back in your book, right? A ti könyvetekben is arról van szó, hogy Jézus vissza fog jönni, ugye? And he's the Messiah, right? És ő a messiás, ugye? And why in the Quran is there a chapter Miért van a Koránban egy fejezet about Jesus' mother and not Muhammad's mother? Jézus anyukájáról, és nem pedig Mohamed anyukájáról? And why in there when we have celebrate Christmas, És mi ünnepeljük a karácsonyt? Miért karácsonyt ünnepeljük? I go to my Muslim friends. Oda megyek a muzulmán barátaimhoz, I said, you see that little baby Jesus? megkérdezem tőlük, látjátok itt a bébi, Jézus babát, Jézus csecsemőt? He talked before you learn how to talk. Ő
ő már akkor beszélni tudott, amikor te még tanultál beszélni. Because in the Quran it says that Jesus was in a crib Mert a Korán azt tanítja, hogy Jézus amikor a jászolban ott feküdt, and he was telling everybody why he could speak and why he was going to marry. akkor állítólag ugye a Korán szerint a csecsemő Jézus elmondta mindenkinek érthető szóval, hogy miért született ő meg, és miért Mária az anyukája. And then I really blow their minds. És utána tényleg fölrobbantom az agyukat. And I look at those women. Rájuk nézek a They got them babushkas on. You know what a babushka is, right? ugye, de vannak mindenféle... That's a babushka. That's what we call it in Pittsburgh. It's a word for a scarf. Csadorba, They put that scarf on their head. ott minden, be vannak ugyolálva. And I tell those ladies and girls, I says, why do you wear that? Megkérdezem a hölgyeket, miért van ez a fejeteken? They say it's our faith. Azt mondja, a hitünk I miatt. says, well, I think it's a little bit different. Mondom, hogy kicsit más miatt van az a fejeteken. I say, you want to cover that beauty up El szeretnétek takarni a ti szépségeteket. so you don't tease the men. Azért, hogy a férfiak ne bámuljanak Where titeket. that guy can look at Gabriel's long hair and say, or whose hair and say, ooh, you got nice long hair. Hogy a férfiak ne nézhessék, hogy milyen gyönyörű hosszú hajatok van. And they don't want to see that beauty because their thoughts may go somewhere else. Nem akarják, hogy lássátok, milyen szépek vannak, mert lehet, hogy elkalandoznak a gondolatok. And then I really get them. És utána tényleg elkapom őket. I said, when you go to the mosque, Moszké. when they go to the mosque, Akkor elmentek a the meccsbe, women pray there and the men pray there. akkor a nők ott imádkoznak, a férfiak ott. And I do this. És ezt én tényleg megcsináltam. I say the reason is, Az az oka ennek, when you're praying to your God, hogy amikor imádkoztok a and you got that nice looking butt in front of me, és hogy előttem valaki, tehát meglátom my thoughts do not go to God. akkor az They egy go to gondolat, that butt in front of me. akkor lehet, hogy nem Istenen járnának a gondolataim, hanem az előttem térdelnek a fenekén. It's all about a sexual thing. Ez az egész burka, vagy minden csak egy szexuális dolog. Because sometimes they don't even know why they do things. Mert néha ők sem tudják maguk sem, hogy miért csinálnak So dolgokat. in my foundation, they know I'm a Christian. Tehát nálunk az alapítványban There's is tudják, hogy keresztény. thousands of people involved in it. Sok ezer ember tagja van ennek az alapítványnak. So then I brought President Clinton twice, and then someone says, can you bring Richard Branson, the guy who had Virgin Records, Virgin thing? Tehát Clinton kétszer elhoztam már ide Hollandiába. Utána megkérdezték, hogy Richard Branson, a Virgin légitársaságnak az alapítóját el tudnák, ezt a gazdag embert el tudnák-e hozni. Because in the business world, Mert az üzleti világban sometimes business thinks if I bring a high-profile person or famous person, hogyha elhozok hozzájuk egy híres, egy magasrangú, egy híres gazdag embert, you'll buy more water. akkor You'll buy more water. akkor több vizet veszel, Or you'll wear those nice Nike shoes. vagy felveszed azokat a jó kis Nike They use these high-profile people to get you to buy something, cipőket. Tehát igazából ilyen reklámfogás az, hogy az embereket elhívják. to follow them. Azért, hogy őket kövessük, az ő példájukat. So I understand how the business world uses them. Tudom, hogy hogyan használja ki őket igazából az üzleti életben. I use them too. I make money on them. Én is kihasználom őket, én is pénzt keresek belőlük. Except my very good friend up there, Kivéve az én jó barátomból, Stedman Graham. Stedman Graham. I don't know if anyone knows Stedman. Nem tudom, hogy Stedman-t ismeri valaki. Anyone know Oprah Winfrey? Oprah Winfrey, That's her man. Na, hát ő az én He's férjem. my very good friend. Nagyon jó barátom. And I bring him to the Netherlands, or I go back to visit them. Én So is meglátogatom őket Amerikában, hogy őket is elhívom ide Hollandiába. then someone asked me, can I take Al Gore to Aruba? Valaki megkérdezte, hogy Al Gore-t Arubába el So tudom vinni. I did that. And somebody says, hey, you know Obama, and I know them. Valaki megkérdezte, Obamát ismered? Elintéztem. So when I talk about business and I talk about what you have here today, Tehát amikor üzletről beszélünk, és amiről most itt beszélek, I learned what my gift was. I learned what my message was, what my mission was. megtanultam, hogy mi az az ajándék, mi az az én küldetésem, ami bennem van. My assignment is to bring people together, Az, hogy összehozok egymással embereket. to bring cultures together. Kultúrákat összehozok egymással. I never imagined being here in Budapest. Eszembe sem jutott volna soha, hogy itt leszek egy nap Budapesten. I thought maybe someone would invite me to talk about networking in business and you'd pay me. Azt gondoltam, hogy valaki majd talán egyszer meghív engem ide, hogy beszéljek a hálózatépítésről, kapcsolatépítésről, és akkor kapok ezért valami fizetséget. I'm here just doing what God has given me and talking and telling you a story. Most- I'm praising His name. That's Most csak all. itt vagyok, és dicsérem az ő nevét, és csak elmondom nektek
azt, amit Isten rajtam keresztül tett, amire megtanított. So God and the Spirit and everything is telling me my assignment Isten arra azt mondja nekem, hogy az én elhivatásom is az, in my unorthodox way of talking. az, hogy ilyen nem ortodox úton, módon tudok beszélni, Bring the message hogy egy üzenetet át tudok adni to whoever wants to hear it. mindenkinek, aki meg akarja ezt hallani. And so that's what I'm talking about. And I did trademark the word. Tehát ezt levélettem, ezt a kifejezést, erről beszélek. And I told you that networking is based on values and norms. Mindez egy értékrenden és értéknormákon alapszik, And it's based on giving back. és azon alapszik, hogy az ember visszaforgat. Giving back to your network. Visszaforgatsz a hálózatodba. But here's the three things you have to know about Charles, Douglas, Armando, Ruffolo. These are the things, young man, there's three things you got to know about Ezt a them. három dolgot tudnod kell róla, The fiatal. first thing Az első dolog, is my wife, Herma. That's my main squeeze. Herma. Hedema. Herma. Herman. That's my main squeeze, man. Ez a legfontosabb téma. Yeah. And the second thing that I want to bring across you, that A második dolog, amire meg if akarok I have to említeni, choose between my family and my business, my family is the most important thing. hogyha válaszolnom kell a biznisz között és a család között, akkor a családom a legfontosabb. In the American Army, Az amerikai hadseregben I could not choose my family. nem választhattam a családomat. When Uncle Sam says jump, Amikor az amerikai állam nagybácsi azt mondja, hogy ugorj, you say hi. Here you go. Hi, Captain. There you akkor go. azt mondom, állj, And when kapitány. he says eat poop, Amikor azt mondják, hogy egy ilyen kakát, you say how much. akkor azt mondom, mennyit. Now I can choose my family. Most már tudom választani a feleségemet, a családomat. Third thing, which you all know, I believe in God. I'm a Christian. A harmadik, tudjátok, hiszek Istenben, keresztény vagyok. And I let everybody in my network know that. És mindenki tudja ezt rólam a hálózatomban. I want to make sure that I shine as a light. Szeretnék gondoskodni arról, hogy egy fényként, ragyogó fényként világítok. Just like these guys here were saying, Úgy, mint ahogy ők is mondták, you have to be different. neked másnak kell lenned. Someone has to say, man, what do you have that I don't? Valaki fel kell, hogy tegye neked is ezt a kérdést. Mi az, ami téged megkülönböztet? Mi az, Why, ami téged why, mássá tesz? why do you act like that when everyone else acts differently? Akkor mindenki más, egy bizonyos módon reagál. Te miért vagy más? The Lord says, don't put that light under a basket. Az Úr azt mondja, ne állítjátok véka alá, vagy cserép alá a ti fényeteket. You need to shine Hanem világítsatok az egész házban. because you got the Spirit in you. Azért, mert bennetek van Isten szellem. And when you know that, you'll go to that supernatural level. Amikor ezt tudod, akkor te is átlépsz a természet fölötti szintre. But every moment in your day, És az életednek minden napján, minden pillanatodban you better give thanks for everything. jobb, ha hálát adsz Istennek mindenért. The sunshine, the rain, anything. Azért, hogy süt a nap, azért, hogy esik az eső, mindenért. So, this is my network theory. Ez a kapcsolatépítés elmélete. Network, I told you, is finding what we have in common, the common denominator. What do we Megtaláljuk have a közös together? nevezőt, tudjátok, erről szól. And if I look at you, young man, what do you and I have in common? Hogyha rád nézek, fiatalember, mi az, ami bennünket egymással összeköt? What's Az, this? ami közös. What's this? A I faith. A faith. What's I do? A hitünk. What's that mean? Our faith. Our faith. There you go, that's cool. How about you and I? Most meg mi a helyzet te veled, meg én What do we have in common? Mi az, ami közös bennünk? Faith. How about you and I? What do we have in common, young man? Van valami közös mi bennünk? Eyeglasses. Szemüvegünk. We always try to find the difficult things. Mindig megpróbálunk nehéz dolgokat találni, kitalálni. Find what we have in like. De mi az, ami hasonlít bennünk egymásra? And that's why I say Jesus came with the principle of networking. Jézus azzal jött az alap elmélettel, hogy hálózatokat akarunk építeni. He says it's the ABCs. Ez elmondta az ABC-t, ennek az ABC-jét. Who learned ABCs in school? Ki tanulta meg az ABC-t az iskolában? You didn't go to school, man? Te nem jártál iskolába? Okay. Ja, de. The ABCs, that's simple. Ilyen egyszerű dolog. It starts with character. A C, karakter. God tells you, I have given you certain things in you. Isten azt mondta, hogy adtam neked bizonyos You're a dolgokat child of benned. mine. Te az én gyermekem vagy. I am always there for you. Én mindig is itt vagyok veled. He gave you talent. He gave you knowledge. Adott neked ismeretet, tudást. Before you were born, he gave you a talent. Mert mielőtt megszülettél volna, adott neked talentumokat. And so in your character and in the knowledge that you have, Tehát a talentumodban, a jellemedben, you have to do something. az ismereteiddel, azzal valamit kezdened kell. You got to kick your butt into action.
Valahogy fenékbe kell rúgnod magadat, és be kell indulnod. If you just sit there Hogyha csak állandóan ülsz, and don't do anything és semmit nem csinálsz, and say, wow, és azt mondod, wow, this is cool, ez but you király. don't get up Ha nem állsz fel, to help your fellow man, és segíts a másikon, to encourage your fellow woman, hogy bátorítsd azt a másik to asszonyt, do the basic two things that God said to do. akkor, ha ezt megteszed azt a két alapvető dolgot, amit Isten mondott neked, hogy tegyél meg. It's easy. Könnyű. Honor God Tiszteld Istent, and love thy neighbor as yourself. és szeresd a fele barátodat, mint The te most magad. important commandments or the most important things to do is those two things. Legfontosabb parancsol, legfontosabb dolog, hogy ezt a két dolgot megtegyük. So these ABCs, I'm going to go as character. Character, of course, is your, your values and everything like A that. karakter ugye az értékekben. And I just put the character meaning Christ. The character of Christ must be in you. Tudjátok, Jézus Krisztus jelleme kell, hogy bennünk legyen, karakter. And just like they were saying, it's not, I learned another thing from Dave. Dave-től még egy dolgot megtanultam. Oh, that spiritual thing and that secular thing. Hogy nincs különbség a szellemi és a szekuláris dolgok között. Make sure you learn something. Figyelj, te is tanuljál. I know now that I'm spiritual every moment of the day. Most már én is tudom, hogy igazából az életem minden napján Then the szellemi first dolgok time lenni. someone says something about secular, I'll say, Amikor valami ilyesmit említ, hogy ez egy világi dolog, vagy valami, azonnal azt fogom mondani, and I'm going to get ignorant. és most nem leszek ilyen tudatlan. The next time someone says something about secular, I'm going to say, don't let that door hit you Akkor azt mondom neki, hogy ne engedd, hogy az ajtó fejbe csapjon téged. where the good Lord splits you. Akkor, amikor az Úr Jézus majd esetleg neked csapja. When it hits you in the butt when you get out of here. Get out of my face. Mármint, hogy akkor, amikor az Úr Jézus innen kirúg Get out of here. hogyha világi dolgokról beszélsz, meg ilyesmi, akkor vigyázz, hogy az ajtó ne csapjon fejbe. That secular has nothing to do with God. Tehát a világi dolgoknak semmi közük Istenhez. I really want to be with people that have the Spirit in them. Olyan emberekkel akarok közösségben lenni, akik ezt And you know, szentszellemi and sometimes you'll have people that do not have that Spirit. És igenis vannak olyan emberek, akikben nem a Szent Szellem lakozik, hanem más szellem. Maybe it's your sister-in-law. Lehet, hogy mondjuk a Maybe it's your partner. rokonod, lehet, hogy talán az élettársad, házastársad, Maybe it's your neighbor. lehet, hogy a szomszédod az. But you have to stand the test of time. De mégis ki kell bírnod, ki kell tűrnöd, ki kell várnod az időket. And so I'm going to go on here. These are some things that I say about it. You know, Jesus talked a lot about money. Tudjátok, Jézus sokat beszélt a pénzről. Matter of fact, of the 40 parables, 11 of them were about money. How to get money to make you change and become more spiritual in following Him. Jézus 40 példabeszédéből 11 igazából a pénzről szól. It's character. Megint a karakter kérdés. Much is given, much is required. Akinek sok adatot, attól sok árattatik el. This is the first thing in networking right here. Ez az alapvető dolog. How did Jesus meet people? How did He go about doing it? Hálózatépítés, mert Jézus hogyan alapozta ezt meg? Hogyan csinálta ezt az egészet? Well, Jesus did it easy. Jesus, what He did, He went to you. He went to your home. He went to your workplace. Jézus elment mindenhova, az emberek otthonába, elment a munkahelyükre. He cleaned His agenda out to see you. A határidő naplóját teljesen egészében félretolta, csak azért, hogy te veled mondjuk találkozhass. He said, just ask and I'll be there. Csak azt mondta, csak hívjál meg, csak kérj engem, és én ott leszek. Jesus is never late. És Jézus soha nem késett el. He's always on time. Ő mindig időben van. We may have the wrong date or time in our agenda, Lehet, hogy mi eltévesztjük a napot vagy az órát, but not the Lord. de az Úr nem. And so I go on in there, that's networking what He did. Ez a hálózatépítés. Who has the 7 of spades in this room? I gave my card out, my Ruffle Shuffle card. Látjátok, kiosztottam a névjegykártyámat. Who has the 7 of spades in this room? Somebody Ki has kapta it. meg a 7-es kártyát? Well, it doesn't make a difference. Just make sure you got the 7 of spades. I'll read it to you. 7 of spades. Now, some people have, you got the 7 of spades or you got a 7 of hearts. But come on up here anyway. You got the fakir. He got the 7 of hearts. Come on up. Nem is tudom melyik az. Come on up. Pik. No, Pik come on. 7-es kikapta meg. Na mindegy, az egy gyere előre. Who else has the 7 of spades? Pik 7-es Come kikapta. on up here. Gyere te is előre. Come on.
She got that French manicure on. Look at that. She came prepared. You see that? Látjátok ezt? That's a French manicure. That's pretty cool. My sister-in-law, they do that. Did you do it yourself? Magad megcsináltad meg valamit? You did it yourself? That takes a lot of time. I mean, you care. You're good, huh? Hey, tell me what the card you got. Írd meg, mi van a He's kártyádon. gonna. Can you read it in English? Angolul lehet olvasni? Yeah, go ahead. How do you implement socialization Yeah. into your network? Okay, how do you say it in Hungarian? Ezt magyarul hogy mondanám? Hogyan szervezed bele a kapcsolatépítést a How do házasságba? you do that? How do you do that? You don't know yet? Think. All right, I'll go to her. Now, what in Hungarian? What? It's too close to you? You want us to do it here? Go ahead. You want me to read it? I'll read it. Who would you like to add to your network and why? Now you gotta do it. Kit szeretnél leginkább valamilyen módon belevonni, belekapcsolni a kapcsolataiba, a hálózati körökbe? You know, a lot of if you're a young kid, you'll say Beyoncé, Ronaldo. Beyoncé szeretném, vagy Ronaldot. They don't like you. Ők nem kedvelnek You téged. think they're going to take the time out of their day to talk to you? Gondolod, hogy ők majd egy pár órát rád szánnak, hogy veled beszélgessenek? But you'll pay 100 euros or 1,500 Hungarian money to go see them at a concert. Vagy lehet, hogy te ki tudsz fizetni, mit tudom én, 1500 eurót, vagy 500 000 forintot, hogy elmegy a koncertjükre, és meghallgass őket? Their kids are going to the best schools. Az ő gyerekeik a legjobb iskolákba mennek. They don't live in poverty waiting for the paycheck to come in every month. Ők nem arra várnak, hogy minden hónapban megérkezzen a családi pótlék. They want you to Twitter their reports and Twitter and Facebook them. Ők nem olvassák el a te Facebook vagy Twitter bejegyzéseidet. They're making all the money and you're poor. Ők megkeresik a világ összes pénzét, te pedig szegény vagy. We're only making them more wealthy. Hogyha nekik fizetsz, csak még az ő gazdagságokat növel. So, who would you like to add to your network and why? De miért szeretnéd, vagy ki lenne az, akit legszívesebben meghívnál a kapcsolataid közé, barátaid közé, és miért? Yeah, My family, because I trust them. and now you had some time. Na most már volt időd a gondolkozásra. So, you know, you're going to have to make stand, get up. Gyere ide. You got time. Yeah, you're pretty tall. All right, tell us. Meeting face to face? Tehát találkozom személyesen emberekkel. Okay, meeting face to face like this. Making contact in person. Good, yeah, good. A személyes kapcsolatok által, ismerkedés All által. right, I wrote a book, 2 books. 2 könyvet is írtam. And normally these books are 15 euros. Általában normális esetben 15 euróba kerül egy könyv. But if I put my signature in there, De hogyha alá is írom dedikálós könyvet, it's 16 euros. akkor már 16 euró. So I like to give you this book because you came up here Azért, mert előre jöttél, ilyen and bátran odaolvasni you ezt didn't a want könyvet, to, én pedig nem is akartál but you igazából. did. De mégis előre jöttél. And there's pictures in there too. Vannak képek is. And because you wanted to be here, És te, mert itt akartál olyan lenni, you got my book too. te is akartál könyvet. Okay, I only got a minute left. Van még egy percig van, ugye? I ain't got any left. Okay, listen, I'm going to give one here. Okay, this famous guy, Peter Drucker, Van egy ilyen híres ember, Peter Drucker, he says money is information, right? ő azt mondta, Power. a pénz az információ. And I say knowledge of your network is power. Én pedig azt mondom, hogy ismered a hálózatodat, hálózati kapcsolataidat, az erőt jelent. If you do not have a job, Hogyha például nincs munkahelyed, if you're looking for a client, hogyha keresel egy ügyfelet mondjuk, if you're looking for an internship for your daughter, hogyha a kislányod számára valami gyakorlati, vagy praktikumot akarsz elintézni, or if you're looking for the best Italian restaurant,
vagy hogyha szeretnéd megtudni, hogy hol van a legjobb olasz étterem, You got to know who's in your network to help you. akkor tudnod kell, hogy kit kérdezhetsz meg az ismerőseid közül. How close are you to President Clinton? Milyen közel állsz Clinton elnökhöz? That's the wrong answer. There you go, paisano. Far away, she said. Yeah, that's the world out there says Látod, because, ezt mondaná a legtöbb ember igazából because erre. you're a woman, Azért, mert lehet, hogy egy hölgy, because you live there, vagy máshol élsz, because you don't have that education level, vagy lehet, hogy nem jártál olyan iskolában, nincs a végzettsége. you don't know anybody. De nem ismersz, akkor And I'm trying to tell you, the power of your network is knowing who's in your network. igazából ezt mondom, akkor van ereje a te hálózati kapcsolati rendszerednek, hogyha tudod, hogy ki tartozik a kapcsolataid közé. So you're closer than you think. Közelebb vagy Clinton elnökhöz, mit gondolnád? And networking is not who I know, És a hálózatépítés az abból áll, it's who knows me. nem abból áll, hogy én kit ismerek, hanem abból áll, hogy engem ki ismer. And when you know, when someone knows you, Hogyha tudod, hogy téged valaki ismer, you're invited to play the piano. lehet, hogy meghívtak téged például, hogy itt zongoráz. You're invited to come to this day. Meghívtak téged, hogy gyere ide ma. And so with that, És ennyivel, ezzel you can't get through that eye of that needle, having all that money. nem tudsz keresztül menni, hogy gazdag ember nehezebben megy, be Isten országban, mint a teve a tűfokán. You better use it wisely. Jobb, hogyha okosan használod ezeket az anyagi dolgokat, And with that, és ezzel pedig ladies and gentlemen, in your life, a ti életetekben please kérlek, calculate kalkuláljátok ki azt, failure. számítsátok be a hibákat is. You will not always be number one. Nem mindig te leszel az első számú valaki. There's someone smarter, Lesz mindig valaki, aki okosabb nálad, brighter, aki értelmesebb, better looking than you, jobb kinézésű, mint te. just around the corner. Lehet, hogy a sarkon túl, You just haven't met them yet. csak még nem találkoztál velük. So one day, that bird of paradise Tehát ez a paradicsom madár egy nap majd is going to poop on your head. szépen majd lekakál. And when that happens, watch me carefully. És amikor ez megtörténik, akkor figyelj, Don't you do this. ezt most nem fogom utánozni. You're going to walk through life, you're going to think everything is so nice. Akkor I úgy kell got az a élet. good job. Úgy My kell majd járnod. relationships are good. Hálát kell adnod a The Lord is on munkahelyedért, my side. a kapcsolataidért, az, hogy az Úr az irodalomban áll. Paradise Ott van az a paradicsom is madár, going to shit on your head. és lekakál téged pont, And when he does, és amikor ezt megteszi, you better do this. You're going to walk through life. You're going to say everything's fine. You're going to fall. jobb, ha így You're going to reagálsz. get up and dust yourself off. You have to get up. Fel kell kelned. If you don't get up, Ha nem kelsz fel, nothing changes. semmi nem változik meg. You got to turn to what we started with and say, Amivel kezdtük, amit mondtuk. you have to have fellowship. Közösségbe kell lenned. You got to read the Bible. Olvasnod kell az igét. And you got to rejoice and give thanks to the Lord. És örvendezned kell, mindenért hát kell adnod az Úrnak. I thank you for your attention. Köszönöm a figyelmeteket. I hope to see you tomorrow. Remélem találkozunk holnap is. And if you want to party with me tonight, Ha ma este bulizni akartok velem, I'm going to disappoint you. csalódást kell okoznom neked. Thank you for your time. Köszönöm.